Minden évben van vadkárehárítás? Nem, csak szökőjében. Ő az én testvérem, Zoltán, aki egy vérbeli vadász és igazi bottörő. Zoltán! Ez pedig itt én vagyok. Az én hobbim a horgászat. Baszki, mekkora! Egyik területen sem vagyunk profik, de a testvérharc állandó közöttünk. Tamás, engedj már el! Kakas, lője Zoltán! Hülye! Sok izgalmas pillanatot éltünk már át együtt, és meg annyi bal szerencsét. Hobbiaink ellenére mindketten állatbarátok vagyunk, és a legfőbb célunk az, hogy a magunk szórakoztató módján megmutassuk a vadászat és a horgászat igazi szépségét, a mi szemszögünkből. Ez itt a Vadkaland! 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 Vadkaland. A filmet támogatta a Békés megye vadászható Vadjaért Alapítvány, az adó 1%-ot felajánlók és a YouTube csatornatagok. Az afrikai utazásunkat támogatta és szervezte az africanhunt.hu és az Erdem Hunting Safari. Köszönjük! Világéletünkben csodáltuk Afrikát, s mivel Sallai Tamás jóvoltából kaptunk egy meghívást, így éltünk a lehetőséggel, hogy ott is filmet forgassunk. Vadkaland Namíbiában. Első rész. Varacskos disznó és vándorantilop vadászat. Mivel az afrikai utazás mindig a szervezéssel kezdődik, ezért elutaztunk Sallai Tamáshoz, hogy megbeszéljük a részleteket. Az utazás időpontja plusz 6 hónapig érvényesnek kell lenni az útlevélnek, legyen benne legalább 2 oldal a vízumnak. Fegyvert lehet kivinni, ilyesmi? Fegyvert lehet kivinni, abszolút. Oltások, valamikre semmi. Maláriás résszel nem fogtok találkozni. Mennyivel előtte kell megszervezni igazából, hogyha valaki ki akar menni? Mindenképpen azért azt preferáljuk, hogy legalább fél évvel előtte kezdjünk el erről beszélni, hiszen az idei évünk jóformán tele van írva egészen november 16-áig. Tehát idére már senkinek nem tudnák semmilyen szabad időpontot sem adni. Tehát éppen ezért fontos, hogyha az emberben már ugye kis szándék úgy megtelepedett, akkor jöjjön, keressen, kezdjünk el róla beszélni, egyeztessük, hogy mi az elképzelés, hogy helyet is tudjak neki adni. Miután átbeszéltük a fontos információkat, és megnéztük az afrikai trófeákat, 6 hónappal és 12 nappal később elindultunk Namíbiába. Mivel ott forgatták gyerekkorom egyik legkedvesebb filmjét, ezért rendkívül mód örültem, ami örömömet nem tudtam magamban tartani. Zoltánkám, tudod, hogy melyik kedvenc filmet forgatták Namíbiában? No. Az Istenek a fejükre estek, című filmet. És ennek örülsz annyira? Hát persze, hát már oda megyünk. Hát, hogy ne örülnék. Mondtam már, hogy Namíbiában melyik kedvenc filmemet forgatták? Nem? Zoltán, mondtam már neked, hogy Namíbiában melyik filmet forgatták? Ja, már. A kedvencemet. Na, megérkeztünk Namíbiába, itt vagyunk Windhoekba, 7500 km egyébként Gyulától légvonalba. 27 órát utaztunk, ebben benne volt minden, ugye várakozás is, és innen még másfél óra lesz majd az út, kb. A szállásunkig. Ja, egyébként Zoltánkám, tudod, hogy hol vagyunk? Namíbiában. Igen, de nem az a lényeg. Képzeld el, hogy itt melyik filmet forgatták. Itt forgatták az Istenek a fejükre estek. Miután sikerült végleg belégetnem bátyám fejébe, hogy melyik filmet forgatták Namíbiában, találkoztunk a kinti kísérőnkkel és vezetőnkkel, Butával, ami afrikánul azt jelenti, hogy öcsi. Szebb vagy így élőben egyébként, mint a képeken. Szerencsére Butának van humorérzéke, illetve mivel csak kicsit beszél magyarul, így nem is mindent ért. De a lényeg, hogy elindultunk a szálláshelyünk felé, miközben próbáltam magamba szippantani az élményt, hogy itt vagyunk Afrikában. Csinálsz? Hát magamba szívom Zoltán az élmény, amit csinálni. Hogy szívod magadban, nem az élmény? Most már el a
hangulatot. Már vissza azonnak, hogy lejön a por, látod, már tüsszögnek hát. Hát, az élmény szippantás sajnos nem sikerült. De se baj, mert útközben azért akadt még mi látnivaló. Találkoztunk útszélén sétáló marhákkal. Nem mászolnak. Láttunk fán lévő különös fészkeket. Milyen madaraknak a fészke? Strucok, Strúc? Nem mondod. de nagyon vastag gajokra kell Most ez rakni. komoly. Igen. Hát a Hát, föld... ez szerintem nem. Na azért, jó van már. Buta meghűít itt minket, látjátok. És megtapasztaltam azt, hogy itt a morvás földutak is be vannak táblázva. És ez minden ilyen nagyobb kereszteződés meg van csinálva. Egyébként ezt a farmerek építették, azért, hogy itt ugye állattenyésztés van, és akkor itt tudjanak közlekedni. Úgyhogy ez egy tök érdekes dolog. Csak gondoltam, megmutatom nektek. A betáblázott morvás földutak után nem sokkal megérkeztünk a szálláshelyünkre, aminek környezete szemet gyönyörködtető látvánnyal fogadott. Majd miután erőt gyűjtve meguzsonnáztunk, átöltöztünk, hogy kihasználjuk az estig felmaradt időt. Az eddig összes filmünk közül még egyszer sem történt olyan, hogy bátyám ne a saját vadászpuskájával vadászna. Zoltánkám, miért is nem a saját vadászpuskáddal vadászol? Mert tönkrement. Ja, miért te nem tartottad karban? Nem azért, túl sok lett vele lőve, és ki lett lőve a cső. Aha, persze, és akkor most hova is megyünk? Elmegyünk, a kölcsönpuskát kipróbáljuk. Ja, most be fogjuk lőni? Hát igen, hogy jó-e nekem. Kipróbáljuk, hogy tudsz lőni azzal. Nem beállítjuk hozzá. Na jó, akkor. Nem jössz? De megyek, nincs Haladjál igaz, már. most bekötöm. Nyugi. Mindjárt lemegy a nap. De hogy megy. Az eredményes vadászat szempontjából az a legjobb, ha a vadász magával hozza a már jól megszokott puskáját, mert így kisebb a lehetősége annak, hogy az elejtés pillanatában hibázik. Ám mivel bátyám a tönkrement puskája miatt ezt nem tehette meg, így egy butától kölcsön kapott puskával kellett vadásznia. Miért szükséges ekkora kaliber? Pici nehéz lőszer, ez 17,7 gram, ez lehet pici besser meglőni, és az a bokor meg fű, az nem az a nagy baj. Ez egy jó stabil lőszer. Hát át lehet lőni vele a gazon néha, tehát nem robban szét a lőszer. Aha. Van rajta egy hangtompító. Ennek mi a célja? Ja, itt van Namibiaország, ez lehet az a hangtompítón. Nagyon jó, ez nem az a nagy baj, egy lövés, minden vad elmentek meg, ez nem hallott jó. Akkor azért jó ez, mert ő nem zavarja a többi vadat. Igen. A Meg a lövés. vadás se süketíti meg ezen még ráadásul van egy csőszájfék is. Az mire jó? Az arra, hogy biztosítja a puskát, nem dobja úgy meg, Igen. hátra vezeti el a gázokat, Ja, és ezt- stabilizálja a lövést. Ez cirka 60-100 elég. 60%-ot levesz. Az Zoltánkám, hogy érzed? Eltalálsz egy legyet röptében? Azt nem, de egy rókát biztosan. Nagyon vicces. Tudod, mit fog az első résznek majd adni? Nem. Címet? Nem? Vadkalandosok a fejükre estek. Miután véget ért a puska belövése, megragadta a figyelmemet valami. Azt hittem amúgy, hogy melegebb lesz. Medvázol. Nem, csak azt hittem, hogy Afrikában mindenhol pusztító hőség van, és tojás lehet sütni a kövön. Hát de most ért véget a tél. Milyen tél? Hát Afrikában pont fordítva van, mint nálunk. Nálunk, amikor nyár van, itt akkor van a tél. Ja. Nálunk a nyár ér véget, itt nálunk meg a tél. Jó, hát ezt így Azért értem. nincs olyan meleg. Szuper. Mivel már nem maradt időnk vadászni, ezért elmentünk szafari túrázni az egyik közeli farmer birtokára, ahol először fekete lóantilopokkal találkoztunk, majd megnéztünk közelebbről egy termeszvárat. Régi, öreg termésvár, Aha. megnézni mindenhol van luk. Igen. Azt mondom, ez semmi termesz van. Nincs benne egy darab termesse? Nem. De honnan tudod? Hát mert nem mozog benne Ja. semmi már, hát nincs Igen. semmi. És akkor ilyenkor mi van benne? De most semmi lehet kígyó volt, varánusz volt. Ja, varánusz meg kígyó szokott így belemenni. Valahol van disznó luk, Aha. de itt van nem disznó, de ez gyere ide. Igen.
Nyúljak be? Hát igen, hát ha valami kígyó belém marmi. Hát annyira azért nem akarok belenyúlni. Ja, de most nem oda. Igen. És ezt ebből az anyagból, ebből a homokos valamiből csinálták? Igen? Nagyon jó. Tényleg olyan, mint a Marsnak a teteje. Nagyon jó. Na jó, ezt is megnéztük. Azt hittem, hogy több élményben már nem lesz részünk. De tévedtem. Mert a látvány, ami ezután fogadott minket, a szavakban nem lehet elmondani. Másnap reggel, Sallai Tamás jó tanácsait megfogadva, magas szárú bakkancsot húztunk, és trapabíró ruházatba öltöztünk. Majd ajakbalzsamot használtunk a száraz levegő és az erős UV-sugárzás miatt. Miután vizet és napszemüveget vettünk magunkhoz, nekiindultunk az első afrikai vadászatunknak. Zoltán bácsi, ezt most mehetünk megvadászni, az varacskos disznó, lehet látom a springbok az oszlőni, és valahol meglátom ez a sakál, ez biztos kell lőni. Zoltán, a varacskos disznóra hova kell célozni? Ugyanúgy, mint a vaddisznóra? Persze, hát ugyanolyan felépítésű állat, hatra kell célozni. De nagyon vigyázz, ez a sebzés, ez kell fizetni. Sebzés is elejtésnek számít. Ez egész Afrikában így működik, ami megköveteli azt, hogy a vadász tényleg csak akkor adjon le lövést, amikor biztos a dolgában. Az európai vadászattal ellentétben Namíbiában nincsenek vadászidények. Itt egyetlen időszakban lehet vadászni, ami február 1-től november 30-áig tart. A nem afrikai vadászok számára az egyik legnépszerűbb afrikai vad a warthog, a világhírű meséből, az Oroszlán királyból ismert Pumba, vagy a varacskos disznó. Az, hogy rokonságba áll-e az európai vaddisznókkal, az némileg vitatott, de az biztos, hogy a varacskos disznó az egyik legrondább szerephető állat itt Afrikában. És minek kell nekünk? Azért kell nekünk a víz, mert ha ne adj Isten, van sebzés vagy valami, itt olyan száraz a levegő, meg ki tudja mennyi ideig keresünk víznek, mindig kell nálunk lenni, az a legfontosabb, fontosabb, mint az élelem. Aha. És azért adja a vizet. Miután Buta is adott egy jó tanácsot, vigyázz, ez minden bakar van teske, ez pici veszélyes. Elindultunk a vadászterületre. És akkor most Zoltán, mire fogunk vadászni? Hát azt, amire mondtad, amit mondtál. Jó, de hát azon belül mire? Hát varacskos disznóra. Megpróbálunk egy selejt varacskos disznót elejteni, meg egy szép kantafilm kedvéért. Akkor most mi selejtezünk, meg trófás vadot itt csinálunk egyszerre? Hát végül is igen. Aha. Ha Afrikában vadászik az ember, egy valami nagyon fontos, hogy mindig figyeljünk a vadásztatónk instrukcióira, és próbáljuk azt fejben tartani. Mert ha nem tesszük... Te mit csinálsz? Szerinted beakadtam ebbe a hülye bozótba. De ne szerencsétlenkedj, gyere már. Hát nem bírom kiakadni, hogy a francba lehet ebből kiakadni? De Tomi, hát miért pulóverbe jöttél? Mert Zoltán, hideg volt reggel, hát akkor nézd már milyen Hát de megmondták, hogy ingbe kell jönni, vastag. Bota megmondta, hogy vastag ingbe kell jönni. Mert rengeteg a tüske. Hideg volt reggel. Hát nézd már milyen, akkor nem mondta, hogy... segít, ne mozgolódj már! Tedd már ki. Ugye hát, öcsém, hogy lehet ez ilyen szúró? Áú! Nézd már, nem bírom kivenni. Na most te akad. Haladjál már. Ezt a rohadt. Figyelj már oda. Vedd azt a pulóvert meg fő.
És milyen akadósak ezek a ilyen pozók. Nekem ugyanolyan, csak vedd le azt a pulót. Jó van, leveszem akkor. Várjál már, mert megint akad. Hát így a szememet is kivesz. Hú, öcsém, milyen akadósak ezek az afrikai. Igen, Afrikában vagyunk, itt minden tüske. Minden növény védi a terméseket. Megfogadva bátyám tanácsát, levettem a mindenbe beleakadó pulóveremet, majd Butával beszélgettem, akitől miután megtudtam, hogy Itató az a legjobb vadászni varaskos disznó. Aha. Azonnal kérdőre vontam bátyámat. Voltákám azt mondta a Bota, hogy a lesnél a legeredményesebb a vadászat, akkor mi most... Miért? Én szeretnék cserkelni, én nem akarok lesenülni állandóan. Nekem az nem egy akkora élmény, hogy elejtek egy vadot lesen. Sokkal nagyobb élmény, ha cserkelek. Sokkal több vadat lehet látni, meg mondjuk, izgalmas. Ja, mondjuk az biztos, mert legalább hátat látunk ismerős helyeket. Milyen ismerős hely? Hát mint ami az Istenek a fejükre estek is voltak. Hagyjál Tamás! Beleesünk egy forgatási helyszínbe. Afrikában egyébként ilyesmi ilyen homokszerű a talaj. Nem mindenhol ilyen vörös, ez többfajta színben tündököd, de a lényeg az, hogy ezért kell ilyen magas bakkancsot felvenni, hogy ne menjen bele a homok. Hát meg a kígyók miatt. Milyen kígyók miatt? Hát itt mindenütt van egy csomó kígyó. Itt vannak kígyók, hagyjál már hülyeséget, de... Nagyon vigyázni kell velük. Mert? Hát Bota mondta, különösen a fekete mambával kell vigyázni. Fekete mamba? Igen. Tudod, mit kell velük, mit kell csinálni a kezeddel, hogyha megmar egy fekete mamba? Honnan tudnám? Nagyon szorosan össze kell fonni. Hogy így? Úgy, igen. És miért segít? De kisebb gödröt fognak. Aha, fú, Gerol, nagyon vicces volt Zoltán. Bátyám mondta, hogy itt tényleg vannak kígyók? Igen, ja. Most ez van kígyó persze, de nem az a sok. Aha. Most ez az. De legtöbb, legsok, az a március, április. Aha, hát ez nem valami megnyugtató, hogy most itt vannak kígyók. Zoltán, inkább menjünk már lesre vadászni, itt minden olyan veszélyes. Miért nem maradtál otthon? Már még itt beleakadok. Aztán mindenit. Mivel utálom a kígyókat, ezért nagyon nem örültem annak, hogy itt bárhol feltűnhetnek. Annak viszont örültem volna, ha minél hamarabb találkozunk varacskos disznókkal. Bár ahogy Buta is elmondta, cserkelve nehéz rájuk a vadászat. S ráadásul, mivel a varacskos disznónak nagyon jó a hallása és a szaglása, ezért ügyelni kell arra, hogy ha észrevesszük, akkor hangtalanul próbáljuk becserkelni. Ha mindez nem lenne elég, arra is figyelnünk kell, hogy más állat se vegyen észre. Mert ha egy kudu, impalla vagy vándorantilop kiszúr minket, akkor azonnal menekülni kezdenek, és minden a környéken lévő vad követi, és elmenekül. Na, megérkeztünk. Hova? Hát ide. Mert? Hát de most akkor nem cserkelünk? Vagy most hát eddig cserkeltünk, de hát nem gondolt, hogy vakon fogunk cserkelni Afrikába. Hát cserkelni oda tudunk, ahol itatóhelyi vannak a disznónak, hogy dagonya van. Hát akkor most mit csináltunk? Minek jöttünk ide? Te szereted az érdekességet, gondoltam mutatok neked egy-két érdekes dolgot. Hát mi itt az érdekes? Hát azok a lyukak. Milyen lyukak? Ott vannak lyukak. Igen, és ez mi ez? Hát ezekbe éjszaka ebbe pihennek a varacskos disznók. Au. És ezek amúgy milyen lyukak? Hát szerintem a varacskos disznók ásták ki. Igen, nem, ez a trajsül, még a hanyász. Ja, akkor azok ássák. Ők csinálták. Aha. Ebben amúgy lehet valami, Zoltán, szerinted? Hát lehet, de szerintem nincs benne semmi. Nincs benne semmi, belenézek. Ne nézz bele, mert leharapja valami a nagy órodat. Milyen nagy óromat? Nincs is nagy órom. De hogy nem, akkor órod van te. Már. Csoda, hogy tudsz járni egyenesen. Hallod? De ebben van valami. De most viccen kívül. Nézd már meg, Zoltán, szerintem egy varacskos disznó, ez nem varacskos, de ott. Nézd már meg. Ott figyelj. Fogd meg azt a puskát. Nincs abban semmi. Ott néz ki, nézd meg. Látszik, hogy kicsi a lyuk. Nézd meg, ott van benne. Ott van. Istenem! Ez azért van, mert azt mondta, nagy órom van. Tényleg nincs benne amúgy semmi. Mit néztek itt? Van nyom. Milyen nyom? Ez nem biztos. Az lehet barna hiéna vagy leopárdház. Aha. Szóval ebből belkül most lehet benne hiéna is, vagy leopárd is. Már hogy most benne? Igen. Igen. Hát ott van a lábnyom. Aha. És az ilyenkor nem jön ki? Hát... Gyere megnézni. Aha, ezt inkább nem nézem. Így dugd be az órodat. Ezek a kotorékok általában nagyon szűkek, ezért a varacskos disznók háttal szoktak belefarolni, és fejjel kifelé pihennek azért, hogyha jön egy betolakodó, aki a helyükre pályázik, akkor azt azonnal el tudják zavarni.
Te meg mit találtál? Mi az? Egy kólásüveg. Milyen kólás? Milyen régóta itt lehet? Hagyjál már, Zoltán. Mi van? Ezt tudod mi ez? Hát egy kólásüveg. Nem, ez... Mit akarsz? Öcsém, ez nem akármilyen kólásüveg, nézd már, ez tiszta piszok. Gyerekkorunkban annyi ilyetből ittunk Emlékszel kólát. az Istenek a fejükre estek filmre, amit mondtam eddig neked? Annak a főmozgató rugójára? Igen. És? Ez az üveg. Hogy lenne Tuti már az üveg, Hagyjad Tamás? már, ne viccelj már, Zoltán. Persze, majd itt hagyták a forgatáson 40 évvel ezelőtt, amilyen pont megtaláljuk, nem? Hát igen. Ez az. Az a fenét. Tuti, jó, mindegy, én ezt hazaviszem. Hát tudod, milyen jó kis erekje ez? Hát csinálsz valamit akarsz, de ez elviszem ezt haza nekem, ez tökéletes. Hallod? hülye Öcsém, nézzétek meg, ez tuti. Sima kólásüveg. Aha, szerinted. Öcsém, ilyet, ez nem hiszem el. Hát ezt el is rakom valahol zsebre. Öreg, ilyet, hát, beszarok. Valóban csekély volt rá az esély, hogy ez az a bizonyos kólásüveg. De mivel én szerintem véletlenek csak nagy ritkán vannak, ezért magammal vittem, hogy erekjeként őrizzem. Mivel az állatok leginkább a nagy meleg előtt és után mozognak, ezért a varacskos disznók pihenőhelyének megnézése után egy mesterséges itatóhoz ültünk, hogy nagyobb eséllyel használjuk ki a délelőttből fennmaradt rövid időt. Miután a segítőnk, Pólis elkészítette a lőnyiladékot, Buta elmondta, hogy mire kell figyelni, ha egy öregkan varacskos disznót látunk. Ez a öregkan az nagyon agresszív, ez nagyon vigyáz. Ez gyere, 10 elmentek. Ez másikán gyere, 10 elmentek. Szóval nincs sok idő rálőni, hanem ahogy meglátjuk, lemegy inni, és olyan pozíció van, ahol lehet lőni, azonnal lőjön meg. Miközben várakoztunk a varacskos disznókra, egyszer csak egy kudu tűnt fel előttünk. Ott a kudu, most megy inni. Ott jön a másik. Az is átugrotta. Hihetetlen. Szép lassan egy kudu család rajzolódott ki előttünk, akik játszik könnyedséggel ugrálták át a kerítést. Hihetetlen látvány volt. Bizonyára nem sikerült jól beolvadnunk a környezetbe, mert végig gyanakvó tekintet kíséretében ittak, majd miután végeztek, sietve távoztak. Egy kivételével, ami kíváncsiskodva figyelt minket. Ez egy fiatal bika. Egy éves bika. Figyelj, Zoltán, nem figyelt téged. Szerintem téged figyel. Perccel nekik, amúgy ide jön, mindjárt megnéz téged. Egy pillanatra sem gondoltam volna, hogy ez megtörténhet. De tévedtem, mert néhány perccel később... Ez meg mi volt? Nem vetted fel, Tom? Ja, a kudu ide jött hozzánk. Hát ezt beszéljük már mióta, hogy... Jó, hát én nem láttam, hogy itt... Úristen, mindenki. Nem látszom. Meg kíváncsi bika kiszúrt, hogy valami nem úgy van, ahogy ők megszokták. Jött haverkodni. Jó ránkozta a frászt. Tovább várakoztunk, s miközben egyre jobban melegedett az idő, szép lassan mindenkit elnyomott az álom. Már megint csak én nem alszok. Majd nem sokkal később, végre megjelent pár varacskos disznó. Mivel nem volt közöttük se öreg trófeáskan, se kivetnivaló egyed, így Buta úgy döntött, hogy ideje ebédelni menni, ezért elindult a kocsiért. Ám alig, hogy pár lépést tett, újabb varacskos disznók jelentek meg. Jön egy másik. Ott. Ott jön egy balról. Annak nagyobb a gyarok. Kettő kaca. Igen, ami most jött, az is koca. Mert ott, ami leghátul van, akkor az is koca. Kettő. Kettő koca megsült. Miután kioltották szomjukat,
s elhagyták az itatót, helyüket újabb varacskos disznók váltották le. Ez a kacsa megfiatalka, ide jobbra. De ezek között sem volt olyan egyed, amire vadászunk, s mivel a meleg is utolért minket, így egyelőre befejeztük a vadászatot. A varacskos disznók ilyen és ehhez hasonló helyen szoktak dagonyázni, fürödni a porba, meg mindenfajta ilyen piszkosságot csinálni. Nem véletlenül ugye a disznók, csak én egyetlen egy dolgot nem értek, Zotyónkám, hogy lehet, hogy szárazság van és itt van víz. Pótolják. De ki? Farmerek. Hát direkt mesterséges ilyen itatókat, meg a dagonya helyeket. Ja, akkor ez egy mesterséges itató. Igen, hát amúgy nem lenne víz, ha nem esett itt eső már 3 hónapja. Ja, aha. Most ez a szeptember. Szeptember is, és október is, november is nagyon száraz, semmi víz van. Farmer, ez csinált ez a naturális vízhol, minden kicsi disznó, nagy disznó, kudu, oryx, steinbock, minden állat ide jön. És itt isznak, meg dagonyáznak. Dagonyázni, igen. A vízpótlás mellett a dagonyázás is nagyon fontos az állatok számára, mert így tudnak megszabadulni a rajtuk lévő élősködőktől. Most milyen itató? Ez egy marha itató, ez a marháknak, ebben van tiszta víz. És ez hogy működik? Úgy működik, hogy a tartályban van víz, azt vannak ilyen szélkerekek. Azok pumpálják ilyen különböző tartályokba a vizet, vannak rajta csapok, lehet ebbe is engedni, lehet egy másik ugyanilyen tartályba engedni. Ez tele van színig vízzel, ez az itató ez lejjebb van egy kicsit, és ez egy szelep. Igazán, mint nálunk a WC szelep ugyanúgy működik, hogy amikor lejjebb megy ez a vízszint, akkor kinyitja a szelepet. Amikor az felemelkedik, mert nagyobb a vízszint, akkor elzárja. Teljesen egyszerű technika. Automata itató. Na nézd meg ide, ez a szomár. Ez a szomár, ez nagyon vigyáz, ez a kicsi marha. Vigyáz a marhákra? Ja, igen. Ez van sok gepard, meg hyena, meg ragadozó állatok. Ja, ez veszélyes volt az ide terület. De az a donkey, ez nagyon agresszív. Ő védi őket. Igen. De mi, a szamár az rátámad a ragadozó állatokra, igen, és elkerget őket? Igen. Nőstény szamár kell. Ez a nőstény ez picit több agresszív. Ja, hogy a nőstény az agresszívabb a szamárok közül. Hihetetlen. Miután új és érdekes információkkal gazdagodtunk, elmentünk ebédelni. Majd néhány órás pihenés után visszatértünk a korábbi helyre, hogy tovább folytassuk a vadászatot. Mint ahogy az korábban Buta is elmondta, itt novembertől áprilisig esik az eső, ezért ilyenkor már nagyon elfogy a természetes táplálék, amitől sok varacskos disznó előbb éhezni kezd, majd lefogy és megbetegszik, s végül pedig elpusztul. Éppen ezért mi elsősorban egy ilyen egyedet szerettünk volna terítékre hozni. Ez egy koca volt, aminek el volt törve a jobb hátsó lába. Azt láttam, de csak az utolsó pillanatban. Hát ez a baj, hogy én is az utolsó pillanatban be a bokor mögöttig ott. És mire odahajoltam, hogy lőjek, már elszállt. Ilyenkor ezt leszoktuk lőni, mert szegénynek nem sok esélye van már a túlélésre. Bármelyik ragadozó megfogja. Ne szenvedjen. Hogy ne szenvedjen. Szegényke. Sajnáltuk, hogy nem volt időnk elejteni, de a sors néhány perccel később adott egy második esélyt. Ez ugyanaz. Fújja a verdő. Most nem látom, pont a garázsban van. Csak remélni tudtuk, hogy ha kijön a takarásból, lesz időnk, hogy terítékre hozzunk. Na majd most lesz jó. Majd ha jó lesz a szem, akkor lőheted. Ezt nézd meg, Tamás. Azt hittem, hogy el van törve a lába, de sajnos ennél rosszabb volt a helyzet. Ez lehet barna hyena, vagy egy leopard, ez
Kitépte a combját szegénynek. Nagyon durva. Ez már így elhalt. Fú, ez nagyon rossz. Ez szegény. A varacskos disznónak 4 agyara van. 2 nagyobb, meg 2 kisebb van itt elől. Van olyan, hogy jobbos és balos. Mi az, hogy jobbos-balos? Hát jobbkezes vagy balkezes, mint nálunk. Ne. Hát mert van, amelyik a jobb oldalával szeret turkálni, van, amelyik a bal oldalával. Aha. És amelyik a jobb oldalával, az annak a jobb oldala kopik el. Aha. És ezért hívják jobbos, meg balos disznónak. Mit néznek, mi a trófea? Hát a trófea a nagy agyar, mert nem egyforma a kettő a kopás miatt, mindig a leghosszabb számít. Azt mérik meg. Szerencsére sikerült elejtenünk a megsérült varacskos disznót, megkímélve így a további szenvedésétől. Miután úgy döntöttünk, hogy maradunk még egy fél órát. Mivel az eset nagyon megérintett, ezért próbáltam megosztani bátyámmal az érzéseimet. Csak tudnám, minek. Megérintett ez a dolog. Mi? Hát az, hogy segítettünk egy állatnak, mert most láttuk, hogy igazából az rohadt a lába szegénynek, és azt gondolom tele van ilyen kutyuladása, meg minden ilyen dologgal. A szervezet előbb-utóbb úgyis elpusztult volna, és most az, hogy mi ezzel segítettünk abban, hogy ne szenvedjen tovább, ez szerintem egy csodálatos dolog. Akkor igazából szükség van a vadászokra. Ezt azért nem jelentenénk. Ilyen köcsög vagy, Zoltán. Elrontod még ezt a pillanatot is. Istenem, én kijöntem a szívemet, te meg itt kiröhögsz. Milyenek ezek a vadászok? Igazából meg sem lepődtem bátyámon, hisz ő kevésbé érzelgős ember, mint én. De akárhogy is, maradt még egy kevés időnk, mielőtt az elejtett vaddisznót bevisszük. Egy újabb varacskos disznó család jött inni, akik rettentő gyanakvóak voltak. Miután meggondolták magukat, az utolsó varacskos disznónak köszönhetően láthattam, milyen az, ha veszélyt éreznek, és égnek meresztett farokkal és felállított sörénnyel sietve távoznak. Ezt követően ismét feltűnt pár varacskos disznó, amik közül az egyik egy öreg trófeás kan volt, amit úgy döntöttünk, hogy elejtünk. Akkor én már átköltözzek a modelli, nem csináltam, úgyse fülhetek arra. Ja, hát tovább, értem, jó. És csak akkor tudjuk lelőni. Oké. Az eddigi tapasztalataink alapján erre nagyon kicsi volt az esély, mert a jobbról érkezők szinte mindig ugyanott is távoztak. Melyik az a bombó? Mehet, Tomi, mehet. Nagyon gratulálok. Köszönöm. Nagyon szép. Ez jó öreg van. Jó hosszú. Hát cirka 27-28 centi. 27-28? Az igen. Habár a trófeája csak félig volt épp, számunkra ez akkor is teljes értékű volt, hisz mi jobban kedveljük az egyedi trófeákat. Ugye beszéltük azt, hogy ők ugye veszélyesek, hogy mitől veszélyes az agyara? Ez a kis agyara. Ez pici? Ez éles nagyon, és csak. Aha. Mint a borotva. De fogd meg. Megszúrja a kezed, hopp. Hú, ez tényleg olyan, mint hogyha itt egy ilyen penge. Igen, az vág. Igazán, ahogy látod, hogy feni egymáson. Ahogy összedörzsölődik, az feni. Igen. El is van kopva. Mi az ott? Ez egy ilyen válladék, ami folyik itt a szeméből, és a fiatal disznónak nem ilyen sötét, meg kicsi. Minél öregebb, annál sötétebb, annál többebe jelölgeti a területét. Aha. A második elejtés után leadtuk a 2 teridékre hozott varacskos disznót, megcsodáltuk a naplementét. Nem csodálatosan szép, Zoltánkám. Nagyon szép. Látszik rajtad a lenyűgözettség. Majd visszaérve a szálláshelyünkre megvacsoráztunk, miközben én továbbra is győzködtem magam, hogy azt a bizonyos kólásüveget találtuk meg. Hihetetlen, Zoltánkám, hogy ezt
Megtaláltuk. Nem úgy tudtad, Zoltán, hogy a film főszereplője az egy igazi bushman volt? Nem, eddig azt hittem, hogy Bruce Willis volt kisminkel. De nem mondom ilyeneket, hogy amúgy ki volt. Művész neve, úgy hitták, hogy Nick Sau egyébként, és az eredeti neve meg Gecko Tekena Koma. Koma volt? Koma volt, aha. És tényleg itt született egyébként Namíbiában, egy kis faluban, Szumfkéban. Az első fizetést megkapta papírpénzben, elhajtottam, mert nem tudta, hogy mi a csoda az. Farmerként élt, és 2003-ban halt meg 59 évesen itt Namíbia. Bozótjában, tuberkulózisban egyébként. Na mindegy, szóval ő itt élt, úgyhogy majd otthon kirakom a szekrényemre. Rakjad nyugodtan. Majd ráírom Zoltán oda, hogy az a te találtad, jó? Nem kell. De. Miután az ezt követő ízletes desszertet is elfogyasztottuk, másnap reggel tovább folytattuk a vadászatot. De ezúttal nem varacskos disznóra, hanem vándorantilopra vadásztunk. Zoltánkám, tudtad, hogy a springbokot magyarul vándorantilopnak hívják, és nem aggancsuk van, hanem szarvuk? Igen. Tényleg tudtad? Persze. Végre, szarnak hívhatom az aggancsot. Ja, és azt meg tudtad, hogy a nőstényeknek is van szarvuk, nem csak a hímeknek? Igen, de általában kisebb és gyengébb vagy ütős. De most nagyon felkészültél, úgy látom. Miről beszélsz? Mindig fel vagyok készülve. Ja, persze, te is a felkészülés. Olvastam egyébként, hogy a vándorantilopok azok hihetetlen gyorsak, állítólag nagyjából 80 km/h-val is tudnak futni, de ami még hihetetlenebb, hogy ennél van még gyorsabb antilop is, csak igaz, hogy az már szegényből nem sok van, ez pedig a lant antilop, ami nagyjából 90 km/h-val is tud futni. Hihetetlen gyorsak, olyan, mint egy feltunigolt Simpson. És azt tudta Zoltánkám, hogy ugróbaknak becézik őket? Na. És tudod, miért hívják őket annak? Hát gondolom, mert ugrik. Így van, nagyon ügyes vagy. Igen, állítólag a csapat, amikor ugrál össze-vissza ezek az antilopok, akkor az nagyon mulattató, ilyen szórakoztató látvány, úgyhogy alig várom, hogy lássuk. A vándorantilopok ugrálása valóban mosolyfakasztó látvány, amit olykor jókedvből, máskor pedig veszély esetén művelnek. Ahhoz, hogy legyen esélyünk hasonlót látni, illetve eredményes legyen a vadászat, el kellett utaznunk egy másik területre. Ám mielőtt odaértünk volna, muszáj volt megkérdeznem valamit. Mi ez a sok kerítés a gyújtunk? Mert láttam, azért mindenhol vannak, ez mit célt szolgál? Ja, ide ez marha farmok terület. Aha. És az a kerítés itt van, az csak a marha miatt van. Már láttam, hogy ugye át tudnak ugrani is a kerítésen az állatok. Azt át tud fölötte ugrani, át tud bújni, látod, hogy nem is szöges drót van itt, hanem sima drót. Ez csak a marhát fogja meg, a vadat nem. A vad szabadon közlekedik. Aha. De van valami nagy, mert láttam egy helyen ilyen nagy kerítés magas. Igen, van vadfarmak, ez a kerítés, ez majdnem ez a dupla, az magas, ez magas kerítés. Ott a vaddal gazdálkodnak. A marhafarmon a marhával. Igen, marha. És azért magasabb a kerítés, hogy a vadakat bent tartsa. Ja, nem menjenek a marhafarmoknál meg ez nem számít. Jöhetnek, mehetnek a vadászterület az itt hogy van? Itt van mindenhol, ez a vadászterület, ilyen farmak, ez 20 000 hektár lehet vadászni. A vadfarmon csak vadakat tenyésztenek és avval gazdálkodnak, de ezeken nagyon nagy területek képzelnek. A marhafarmokon ott nem gazdálkodnak a vaddal, viszont ez úgy van itt Afrikában, hogy vannak bizonyos vadfajok, ami az állam ad ki rá kvótát. Szóval ő szabja meg, hogy mennyit löhetsz be. Felmérik a farmon mennyi van, és ők szabják meg. Viszont az ilyen varacskos, disznó, oryx, egy-két ilyen állat, azt meg a farm tulajdonos szabja meg, hogy neki mennyi kell a területen, és mennyit vadászik, ott nem kell neki, nincs bejelentési kötelezettsége. Miközben tovább folytattuk utunkat, egyre több varacskos disznóval találkoztunk, amíg szemléltették velünk, hogy milyen könnyedén lehet átmenni a kerítésen. Hihetetlen, hogy ezek csak úgy itt sétálnak, fels alá. Sok kis pumba. Igazából csak számunkra volt szokatlan a látvány, mert itt Afrikában ez mindennaposnak számít. Néhány órás utazás után végre megérkeztünk az új területre. Majd alig, hogy lecseréltük az autónkat, rögtön megpillantottunk egy vándorantilop csordát, úgy 500 méterre. Ott tesznek és botorkálnak a távolban. Milyen jó lenne, ha a filmkedvéért még ugrálnának is. A terv az volt, hogy barkácsolva közelebb megyünk hozzájuk. De arra nem számítottunk, hogy útközben ilyen sok zsiráffal találkozunk.
amik lenyűgöző látványként fogadtak minket. Úgy éreztem, hogy egy rövid időre egyé váltam a természettel. De bármennyire is lenyűgözött a látvány, nem feledhettem el azt, hogy vadászni jöttünk. Mivel már elég közel voltunk a vándorantilop csordához, ezért megpróbáltunk rájuk cserkelni. De már csak a hátra maradt elánt és blészbokot, azaz hókafejű antilopot tudtam lekamerázni. Mert a vándorantilopok időben észrevettek minket, és átvágtak az előttünk húzódó úton. Most itt volt ez a terület, semmi bokor, semmi fű, de Springbok az nagyon szeretni az. Annyi, hogy pacot. Ez volt 12 Springbok, de volt másik probléma, az volt blészbok, meg ellen. És észrevett minket. Mindig ezt látod, ez most elmentek menni. A vándorantilopok óvatos állatok, hisz ez a túlélésük kulcsa. Éppen ezért az olyan területeket szeretik, ahol nem zavarja őket semmi a kilátásban, és időben észre tudják venni az érkező veszélyt, hisz a természetben minden a túlélésről szól. És amúgy mit tesznek a vándorantilopok, azok is füvet, vagy mit tesznek? Ja, itt vándorantilop az nagyon szeretni fű, de gepard, meg Hughes, meg sakál, az nagyon szeretni, meg ennyi a vándorok. Aha, na akkor most megyünk és keressük őket tovább. Butának magával ragadó humora van, amit én személy szerint nagyon szeretek. Miközben tovább folytattuk a vándorantilopok keresését, útközben lefilmeztem egy kövi antilopot, egy gnúcsordát a bokrok mögött, majd egy természetes itatót, ami még ebben a száraz időben is elegendő ivóvizet tudott biztosítani az állatok számára. Majd nem sokkal később megpillantottunk pár vándorantilopot a távolban. Az a grupa, az van egy jó bok. Megpróbáltunk a közelükbe cserkelni, de ekkor még nem tudtuk, hogy az ilyen nehéz lesz. Megálltunk, figyeltünk, majd tovább mentünk, és ismét megálltunk. Majd újból tovább mentünk, és megálltunk. Mikor végre megpróbáltam felvenni a vándorantilopokat, ismét tovább mentünk. Majd néhány méterrel odébb újból megálltunk. Miközben várakoztunk, próbáltam a vándorantilopokról felvételt készíteni, de a nagy takarás miatt ez továbbra sem sikerült. Miután a következő bokor mellé osontunk, végre le tudtam kamerázni az egyiket. A vándorantilop folyamatosan felénk nézett, gyanakvó tekintettel, de muszáj volt megmozdulnunk, mert túlságosan messze volt. Így megkockáztatva, hogy a mozgásunktól megijed és elrohan, megpróbáltunk még közelebb menni. Buta megpróbált minket végig a bokrok takarásában vezetni. Majd mikor egy újabb bokorhoz értünk, Pólic megpillantotta a másik bakot, amit időközben szem elől tévesztettünk. Tovább cserkeltünk feléjük, de ahogy közeledtünk, ők úgy távolodtak tőlünk. Idővel pedig még gyorsabb tempóra kapcsoltak. Nem maradt más választásunk, mi is sietősebbre vettük a dolgot, s megpróbáltunk valahogy eléjük vágni. De meglepetésünkre megelőztek minket, s úgy tűnt, hogy hiába a hosszú cserkelés, elveszítjük őket.
De a szerencse végül mellénk állt. 160 méter. Szóljátok, tényleg jöheted. Jöhetem? Jó. Igen. A pontos lövés után sietnünk kellett, mert nem akartunk lekésni egy olyan ritka pillanatot, ami egyedül a vándorantilopnál látható. A vándorantilop sziromként szétnyíló szőrzete életében az örömöt, elhalálozásánál pedig úgy tartják, hogy a testét elhagyó lélek távozását jelképezi, eme varázslatos és meghitt módon, miközben édeskés illatot bocsát ki. Édes illata van, aha. De csak pakasz, ez van az. E bensőséges pillanat mindössze pár percig tart, majd miután az élet végleg elhagyja testét, a szőrzet összezárul. Zoltán bácsi, az nagy öreg vándorantilop lőtek. Nagyon jó lövés volt, pici messze volt. Jó cserkelés. Ez cserkélit mi ez? 1,5 kilométer vagy 1 kilométer, ez jó volt. És csak ez a szél probléma volt, ezt megnézni. Pici elmentek, de most itt volt. Gyönyörű szép lövés volt. Köszönöm. És nagyon gratulálok, uram. Köszönöm. Hát ez tényleg nagyon kemény volt, ezt így becserkelni. De egy Buta is mondta, minimum szerintem egy 1,5 kilométert inkább cserkeltünk rá. Ez a fiatal, az előre. Ez hagyjuk a fiatalnak előre. Ja, ez előre. Az öregnek. Ez öreg, ez hátra. Ez nem öreg, nem fiatal, ez circa időnesen. De ez nagyon jó öreg. Nem gyenge, erős. Nagyon jó. Ez tényleg jó springból. Számunkra ez jelenti az igazi vadászélményt, amikor meg kell küzdenünk az elejtésért, mert az ilyen pillanatok válnak maradandó emlékké. Miután sikerült terítékre hoznunk ezt a szép vándorantilopot, megtudtam, hogy a farmon él egy fiatal vándorantilop, amit muszáj volt megnéznem közelebbről. Hello! Szia! Ja, de kis aranyos vagy, szerpus. Szia! Gyere, barátkozzunk. Én szerettem az állatokat. Nem? Nem akarsz haverkodni? Meg szeretnék sibizni. Teti? Tati. Tati. Tati, gyere. Gyere. Nem akarja. És picike. Vándorantilop. Keresi a kaját. Teti? Nem akar barátkozni. Jó, oké. Na hát legalább élőben ilyet is láttam közelről, test közelből, nagyon aranyos. Én mindig is nagyon szerettem az állatokat, de ezzel nem csak én vagyok így. A vadászokról talán sokan nem gondolnák, de attól, mert ők hivatásból elejtik a vadat, még ugyanúgy szerethetik az állatokat, és ugyanúgy kiválthat belőlük gyermeki érzelmet egy olyan aranyos állat, mint amilyen Tati. Sajnos a kamera előtt Tati sem mutatta meg, hogy milyen az, hogyha egy vándorantilop boldogan szögdel. Így miután készítettünk róla pár szuper fényképet, visszaindultunk a szálláshelyünkre, hogy másnap pihenten induljunk neki az első namíbiai vadászfilmünk utolsó vadásznapjának. Másnap reggel bátyám rutinosan suvickolta a bakancsát, miközben én ismét a napfelkeltében gyönyörködtem. Majd mielőtt reggeliztünk volna... Zoltánkám, nem láttad a kólás üvegem? Ugye átvásozza az üveget. Hát de az nekem kell, hát ez szent erekém Zoltát, azt haza akarom vinni. Itt volt az ide volt lerakva. Nem tudom hol van. Hát kidobta a takarítónő. Persze, aha. Féltem, hogy bátyámnak igaza lesz.
de szerencsére nem volt. Tomi, ott van a hülye üveget. Ott. Innen látom. Nyisd már ki a szemed. Ki rakta ide? Mivel nem akartam, hogy ismét eltűnjön, ezért úgy döntöttem, hogy magammal viszem a vadászatra, miután megreggeliztünk. Hát, hogyha szerencsét hoz. Mivel 2 sikeres vadásznap állt a hátunk mögött, ezért az utolsó vadásznapunkkor kizárólag olyan varacskos disznót szerettünk volna terítékre hozni, ami beteg, törött az agyara, valamitől különleges, vagy netán rossz genetikával rendelkezik. De mielőtt kiültünk volna vadászni, Buta megmutatta nekünk, hogy mit és hogyan táplálkoznak a varacskos disznók. Nagyon szeretné rövid fű. Rövid fűvel teszik, meg orr, ez pici kitúrja, Ez nem csak ez a fű szeretné. Meg a gyökere? Ez a gyöker. Gyökér is. Nagyon szeretné. És most itt van, azt látom, ez csak ez meg a orr. Túrás az orrával. De oda, ezt lehet, hol van, ezt látom, hol van meg a agyarával. Amikor keményebb a föld, akkor nem bírná az órával eltúrni, és ezzel az agyarával segít kifordítani a gyökereket. És ők tényleg így előre szoktak így guggolni? Már láttam ilyen mesébe, úgy, hogy legugolnak, és akkor... Igen, mert amikor hogy elérjék a talajt, letérdepelnek az első lábukon. Aha. És akkor ilyen bőrkeményedés is alakul ki, mert így mennek. Térdelve. Akkor ilyen kicsit vicces, pucsítva. Igen, de nem sok pici, lehet 50 méter. Kúsznak. Egyre világosabbá vált számomra, hogy a varacskos disznó nem csak egy kitalált, jópofa mese karakter volt az Oroszlán királyban, hanem az tényleg az élet mintázta. Ezúttal is a már eredményes itatóhoz ültünk, ahol hosszasan várakoztunk. Azt testvér. A bátyám nem bírja jönni, aludjon. Majd mivel nem akartak jönni a varacskos disznók, támadt egy különös ötletem. Zoltán, nálam horgászatnál van egy olyan, hogyha nem kapnak a halak, és hogy meghozzam a kapókedvüket, a szerencsét, akkor zenét szoktam hallgatni. Szerinted ez milyen ötlet? Megkapcsoljuk egy kis zenét a telefon. Isten. Nem jó ötlet. És most van egy olyan érzésem, hogy egyedül fog jönni egy nagy kar inni. Meglátjuk, hogy ez bejön. Zoltánkám, te is így érzed? Nem? Én nem bízok az érzéseidben. Ott a disznó. Az kan. Pici fiatal kan, az nem jó. Na látjátok, megmondtam, hogy egy kan fog jönni, egyedül egy magányos kan. Csak annyit tévedtem, hogy ez nem volt olyan trófeás vad. Megdicsérünk, igazat mondtam. Köszönöm szépen. Miközben a meleg egyre jobban erősödött, megjelent egy vadászokat állandóan bosszantó madár, amit ők gúnyosan csak madárnak becéznek. Itt van, ez egy pojnáló, ez van egy papagáj. Ja, ez a papagáj látom, nem lehet vadászni, ez van pici alarm. Ez minden vadas elmentek, ez vigyázz. Nagyon rossz madár. Miután a meleg utolért minket, befejeztük a vadászatot, majd megnéztünk egy frissen használt varacskos kotorékot. Ebben laknak, ez látszik, hogy ebben laknak is. Amit eddig filmeztünk, abban nem nagyon laknak. Ami után úgy döntöttünk, hogy mielőtt visszamegyünk a szálláshelyünkre pihenni, keresünk egy árnyékos helyet, hogy megebédeljünk. Itt Zoltánkám nagyobb fa nem volt? Szerinted ez... Azt mondtad, álljunk meg, mert éhes vagy. Hát jó, hát gondoltam, valami nagyobb fánál fogunk megállni, hát ez olyan Nem picike. mondtad, hogy mekkora fa kell neked. Hát legyünk már árnyékba, hát nézd meg, semmi árnyék. Aj, Tamás, veled aztán elmenni valahova. Jó, én csak azt mondtam, hogy álljunk meg valahol lenni. Hát nem azt mondtam, most kell megállni, csak te meg elkezdtél már pakolni. Te jöttél, hogy éhes vagy. Hát akkor jó, hát ez olyan pici fa. Keresünk már nagyobb fát. Jó. Istenem. Így aztán kerestünk egy nagyobb fát, hogy nagyobb árnyékot vessen ránk. De bár ne tettük volna.
Na, ugye Zoltán, azért mennyivel jobb, hogy ekkora nagy árnyék alatt esünk. Igen, meg hogy másfél órát utaztunk azért, hogy Milyen másfél órát utaztunk, hagyjad már. Baszk, ezt nem hiszem el. Zoltán, leesett a izém, a szarcsom, amiben a víz volt. Minek akasztottad fel? Miért nem tetted a főtre? Ezt nem hiszem el. Az a kólás üveg is benne volt. Nem hiszem el. Nézd meg, összetört az egész. Darabokra? Igen. De hogy a francba tud összetörni egy ilyen kemény üveg? Ja, hát persze, mert nézd meg, itt mindenhol van ilyen por, és itt tessék, pont egy kis szikladarabra tud ráesni, ezt nem hiszem el. Hát ennyi szerencsém volt. Hát ennyi, igen, fantasztikus. De miért te akasztottad fel egyáltalán? Azért, mert a páromnak a szép szatyra, nem akartam, hogy összepiszkoz. Nézd, most tiszta piszok lett is, meg lipityára tört az egész üveg. De van itt annyi vastag gaj, miért kell egy vékony gajra felakasztani? Mert mit tudom, én gondoltam, hogy erős, aki tudta, hogy le fog törni. Istenem, ezt nem hiszem el. Mindegy, majd max majd jó lesz egy ilyen darabot megtartok, azt majd megcsiszolom, ne vágja el az ujjamat, vagy mit tudom én, a nyakamat, azt sok belőle majd egy medált. Gyönyörű ezt. Isten, komolyan mondom, ilyen, csak nekem van ilyen pekkel. Nézd, majd beleakadok ebbe a hülye bozótba is. Ezt el is rakom magamnak. Nem hiszem el. Nagyon nem örültem, hogy az erekém összetört. De ez van. Majd készítek belőle medált, vagy valami más emléket. Amúgy a varacskos disznó az ilyen őshonos afrikai állat? Nem, Kínából telepítették be. Kínába? Igen, Kínában rengeteg volt. Gondolták, ott már nem fért el, itt meg akkora nagy területek vannak, és akkor betelepítették. De repülővel berakták podgyászba, vagy ezt hogy csinálták? Akkoriban repülőn. Gondolkodjál már, hajón húzták az egészet, konténerekbe. Hajó? Igen. Hagyjál már. Ez ilyen lenne, akkor biztos írtak volna róla az újságok. Írtak is, utána tudsz olvasni. Aha, akkor ez lett volna a világ legnagyobb ilyen állattelepítés, amit Noé bárkája. Már hol olvastál egyet? De most ezt komolyan elhiszed? Kínából telepítették be a varacskos disznót. Akkor most ez nem igaz? Nem, csak szivatlak, hát nem gondoltam, hogy elhiszed. Istenem, de mit fárasztasz ilyen hülyeséggel már? Hát jó, hogy elhisztem, hát olyan komolyan mondod. Hát azért mondtam, hogy hát ha elhiszed, csak nem gondoltam, hogy elhiszed. A varacskos disznó az őshonos Afrikában. Csak itt létezik. Sehol máshol a világon. Jó, hát pont ezt nem néztem utána. Hát. Mindig is hiszékeny voltam, de ez pusztán a jó indulatomból adódik. Azért figyeljétek, hogy milyen helyen vagyunk. Látjátok? Azt mondja itt Buta, hogy elmehetik itt kígyók is lehetnek? Kígyók? Itt van? Ja, az lehet. Biztos van? Tényleg. Igen, itt ülünk alatta. Ez Zoltán, de jó árnyékos. Igen. Úgyhogy kicsit veszélyes helyen vagyunk. Jobb lett volna kisebb. Mielőtt a nyakunkba hullott volna egy kígyó, gyorsan visszatértünk a szálláshelyünkre, majd késő délután az utolsó vadászatnak indultunk neki, ami újabb izgalmakat és meglepetéseket tartogatott a számunkra. Az a folt. Ezt mondtam az előbb, hogy ott van valami. Ott van egy disznó. Nem látom, nagy volt, kicsit, egy cserkelét vadán. Nagyjából 3-400 méterre lehetett, s mivel nem látott minket, így megpróbáltunk rácserkelni. Ügyeltünk rá, hogy mindvégig takarásba legyünk, majd úgy nagyjából 100 méterrel később Buta megpróbálta elbírálni. De az túlságosan távol volt, és mivel a füvet legelte, ezért nem lehetett elbírálni. Csak remélni tudtuk, hogy egy kivetnivaló kanvaracskos disznó az, ami egyszer csak elmozdult. Buta ügyesen manőverezve végig takarásban tartott minket. Majd mikor végre kellő távolságba értünk, megálltunk egy termeszfár mellett. Katszom még Zsolda. Nem ezt keressük. Csak olyan messziről nem látsz. A rövid izgalom után megérkeztünk az utolsó vadászhelyünkhöz. Olvastam, hogy a varacskos disznók azok nagyon bátrak, ez igaz? Igen, ez a kacsa nagyon bátor. Véri malacokat? Igen, aha. nagyon. És leopárd,
El tudja riasztani a leopárdot? Elriasztani a leopárd, igen. De ez hogy nagy agyaruk általában tompa, de a két kicsi az éles és veszélyes. Ezért soha nem szabad alábecsülni egy sebzett baracskos disznót, mert képes kis agyarával sebzést okozni, vagy bárki, veszélyes lehet bárki. Igen. Ki gondoltam, hogy például olyan picikék, sokkal kisebbek, mint nálunk a de ugyanúgy viselkednek, mint nálunk a vaddisznók. Ugyanúgy védi a koca a malacait, ugyanúgy veszélyes. Hihetetlen. Igen. Oroszlán királyban egyébként azt is láttam, hogy szeretnek verekedni, hogy jól verekszenek, ez tényleg igaz? Igen, a sok verekednek. Igen? Sokat verekednek, igen. Hát leginkább a kanok verekednek. Igen, amikor összetalálkoznak. Nem szeretik egymást. Nem szeretik egymást. Territórium is van benne, kis dominancia, de ha összetalálkoznak, verek megmutatják, melyik az erősebb. Na hát, ha láttuk, akkor egy kis akár láthatunk most disznóbunyót. Ezúttal egy másik mesterséges itatónál próbáltunk vadászni, ahol felültünk egy lesre. És ahogy szóltál kell, ha már ilyen bátrak, egyáltalán van nekik valami természetes ellenség. Hát hogy ne lenne? Minden, ami nagyobb náluk is rakatozó. Igen. Hát a gepárd, a leopárd, a hyéna meg a vadkutyák. Vakkutya? Nem vakkutya, hanem vadkutya. Ja. Vadkutyák falkába vadásznak, és el tudják csípni őket. Kicsit sajnáltam a varacskos disznókat, hisz az Oroszlán királyban emberi érzelmekkel felruházott Pumba miatt akaratlanul is túlzott empátiát érzek irántuk. Miközben várakoztunk, egyszer csak eszembe jutott az erekje darabom, ami tartogatott némi meglepetést a számomra. Milyen kárért? Muszáj lesz belőle, csináljak majd egy medál. Lehet, hogy szóltám, hogy ketté vágom azt. Neked itt csinálok belőle egyet. Tomi, ne csinálj. Én hoztam az üveget. Milyen üveget hoztál? Hát ezt a kólás üveget. Én tettem oda. Ezt, de még? Hagyjál már. Honnan lett volna őket? Kértem Bodától egy üveget. Boda, de most tényleg adtál neki egy üveget? Ha? Te most adtál neki egy üveget? Igen. Most ezt komolyan adtál, de ezt elraktad ki ezt az üveget? Én raktam ki, hát annyit beszélt az Istenek a fejükre estek, hogy gondoltam szerzek egy kis örömet neked. Most őszintén mondom, most örülök igazából, mert hogy szét van törve, és akkor így legalább nem kár érte. Amúgy az egész életemben sajnáltam volna, hogy összetörtük a szenterekét. Végül csinálj belőle egy medát, így is emlékezetes lesz. De most amúgy miért csináltad ezt az imazin? Mondtam, hogy egy kis örömet okozzak, annyit dumáltam, mert az Istenek a fejükre estek. És akkor már az, hogy nekem örömet okoz? Persze. Örültél is. Az biztos. De most örülök a legjobban. Tényleg nem az tört össze. Ezúttal tényleg nem tudtam haragudni bátyámra, hisz sokkal rosszabb lett volna, ha az igazi filmes kólás üveg tört volna szét. Ahogy várakoztunk, egyre több állat látogatott az itatóhoz, szemléltetve azt, hogy szárazság idején a víz jelenti számukra az életet. Egyre több állat érkezett az itatóhoz. Egy varacskos disznó család. Egy koca és süldő. Igen, meg 2 malac. Hát lehet a süldő még a tavalyi halomból, vagy az előző halomból. Egy rendkívül óvatos és gyanakvó struc, ami hihetetlen lassan jutott el az itatóig. Hihetetlen óvatos állat ez a struc. Nagyjából 20 perc kellett neki, mi alatt megtett kb. 20 métert, hogy végre így van, és amikor odaért, még akkor is gondolkodott. Ismerős állatok. Ezek milyen madarak? Ott van. Ez leves. Leves. Gyöngyös. Gyöngyös. Majd miközben azon tanakodtunk, hogy milyen libát látunk, egy érkező magányos kanvaracskos disznó emlékeztetett rá, hogy vadászni jöttünk. Az nem jó trofé, törött, az lehet lőni.
várjátok. Én messze meg kell álljon, vagy nem? Két ok miatt kezdtünk el várakozni. Az egyik, hogy nem lett volna túl etikus, ha ivás közben hozzuk terítékre, a másik pedig, hogy meg kellett várnunk, még oldalra fordul. Milyen disznó? Hát ez nem volt olyan kívánatos trófea, mert törött az egyik agyara. De nem is volt nagyon fiatal. Akkor ez igazából olyan selejtezni van. Igen. Amit mi szerettünk. Igen. Szerettünk. És egy kicsit magas plattot kapott a lövés. Most egy kicsit várunk. Igen. Bónusz. Lát, ilyen az igazi baki. A telefonos baki után egy rövid ideig még várakoztunk. Ami idő alatt láttunk néhány vizetívó impalát, amik később a nyalósóból gyűjtötték magukba az egészséghez szükséges fontos ásványi anyagokat, majd miután távoztak, újabb vaddisznók érkeztek. Amiknek távozása után befejeztük a vadászatot. Bácsi, nagyon gratulálok. Bácsi a franc. De köszönöm. Ez van a jó redukciós disznó. Nagyon szép lövés volt, minden rendben. Szuper. Köszönöm. Miután Zoltán bácsival elkészültek a fényképek, kíváncsi voltam arra, hogy mitől különleges a terítékre hozott varacskos disznó. Mi van most az agyarával? Ez miért igazából selejtes? Mindenféleképpen selejt, mert eleve rossz genetikájú, mert nagyon hirtelen íbe fordul fel az agyara neki, és így nem lesz elég nagy, ennek kijjebb kéne, hogy forduljon. És sokkal kijjebb kéne? Igen, sokkal kijjebb kéne, hogy menjen az ív. Aha. Ezért rossz a gene, meg le is van törve ráadásul. Ez már soha nem lesz szép trófea. Ez van kettő probléma, ez van törött agyar, meg rossz genetika. Nagyon rossz genetika. Akkor ez egy igazi ilyen kivetni való. Hát ilyen selejt genetikájú. Hát végülis ilyet akartunk. Miután az utolsó varacskos disznó is terítékre került, eszembe jutott, hogy bátyámat elfelejtettük felavatni afrikai vadásszá, aminek pótlására boldogan emlékeztettem. Ugye itt is szokás az, hogy ilyenkor fel kell avatni. Afrikában nem szokás. De itt is szokás szerint. Igen. Van? Tényleg? És mivel avatjátok? Milyen pálcával? Hát séma pálcával. Aha, nem, hát itt azért tövises van, nem? Most azzal kell. Aha, igen, mit csinálok? Nem tudok majd holnap ülni. Csak óvatos. Oké, azt szerezzünk gyorsan, erről nem maradhatsz le Zoltánkkal. De jó, hogy veled vagyok. Segítek keresni. Butá rendes vadászként levágta a közösen választott gajról a töviseket. Majd a bemelegítő karkörzések után bátyám felvette az avató pozíciót. Ez a disznós csak egy lövés volt, és neked most kell 3 lövés. Az elsőre nagyon gratulálok, ez nagyon szép kan. Az második, ez nagyon köszönöm szépen Szent Hubertus. Ez a 3, ez nagyon köszönöm szépen Isten. Ez minden az lehet, ez vadászni. Természetesen nem hagyhattam, hogy bátyám milyen könnyen megússza. Ezért intettem Butának, hogy rakjon bele egy kis erőt. Ez az afrikai vad, ez kemény. Bátyám ösztönös mozdulattal fejezte ki háláját, amiért miattam avatták afrikai vadásszá. Még egyszer, köszönöm. Gratulálok. Ezzel az első namíbiai vadászfilmünk végéhez értünk, amiben rengeteg élménnyel gazdagodtunk. Megtudtuk, hogy minden afrikai utazás szervezéssel kezdődik, hogy nőstényszamára védik a szarvasmarhákat, a morvás földutak ki vannak táblázva, az afrikai tüskék nagyon akadósak. Hogy lehet ez ilyen szúró? Áú! Volt részünk meg annyi csodálatos szép látványban,
megszabadítottunk szenvedésétől egy sérült varacskos disznót. És miközben megtapasztaltuk, hogy más vadászok is tudnak vadászat közben aludni, azt, hogy milyen fontos szerepe van a mesterséges itatóknak, és hogy a vándorantilop élete egy varázslatos jelenséggel zárul, bátyám és én egy életre megjegyeztük, hogy Namíbiában forgatták az Istenek a fejükre estek című filmet. Emlékszel az Istenek a fejükre estek? Nézd meg, összetört az egész. Én tettem oda. Ez de még. Honnan lett volna neked? Kértem a Botától egy üveget. Bota, te most tényleg adtál neki egy üveget? Ha?